Fú, srácok, itt még nagyon hajnal van, pár perce még esett, és tudom, hogy jó ideje nem jelentkeztünk videóval, de gőzerővel készültünk a Lourdira, és végre kijött az Adventurer 2 teljesen kész széria modellje, úgyhogy dukák most már, hogy elkezdjük akkor a videós bemutatását is ennek az eszköznek. Majd fogtok hallani a háttérben lehet ilyen járműveket, mert hogy itt javában zajlik az erdőkitermelés sajnos. Tehát a Börzsönynek ez a része elég komolyan igénybe van véve. De én sem gondoltam, hogy ennyi érdekes, furcsa és kicsit humoros, de ugyanakkor morbid fordulatba fogunk belecsúszni. Ez a mi késünk. Én és az NN Nice, pontosabban én és Nagy Attila terveztük meg ugye az Adventurer 2-t, és mi is készítettük. Tehát ez teljes egészében a saját termékünk, mondom úgy, hogy én is benne vagyok, tehát tényleg a saját termékünk, és erről kellene most nekem videót csinálni, hát ennek ótvar-büdös reklámszaga van, gondolom. Hogyha elkezdem dicsérni, hogy milyen fantasztikusan jó ez a kés, meg egyéb hasonló, majd a videó megválaszolja ezt egyébként helyettem, akkor nyilván olyan fura lesz ez az egész kép. Ha viszont elkezdek kritikailag belemenni, és elkezdem elmondani, hogy miért nem tökéletes az Adventurer 2, akkor meg gondolom nagyon képmutató és álszent leszek, tehát ez a helyzet abszolút vert helyzet. A másik az, hogy attól a pillanattól, amikor hajnali 1:30-kor papírra, ceruzával megrajzoltam a formát, attól a pillanattól kezdve 2,5 év telt el, hogy ez a kés elkészüljön. 2,5 év, rengeteg munka, rengeteg hétvége, rengeteg ünnepnap van ebbe benne. Nem csak nekem, és nem csak Attilának, de nagyon sok embernek az NN Nice-nál komoly meló van benne, hogy végül sikerült stabil környezetet teremteni ennek a késnek a legyártására. És ezt egy videóba bemutatni borzasztóan nehéz. Miken kell keresztül menni, milyen problémák vannak, mindent a nulláról indítani, nem lehet egy videóba belezsúfolni. Úgyhogy nem is fogom, srácok. A mai videó az kizárólag a kész széria Adventurer 2-ről fog szólni, arról, hogy néz ki, hogy miért így néz ki, és hogy mit tud. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések Háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Az Adventurer sztoria 2015-ben kezdődött, még az NN Nice berkein belül, ekkor döntött úgy ugye az NN Nice, hogy belép az outdoor felhasználási területre. Ezek közül az egyik az Adventurer volt, akkor még nem volt neve. Én 2016-ban kapcsoltam be ebbe a történetbe, akkor keresett meg Nagy Attila, hogy adjak nevet ezeknek a pengéknek, és teszteljem őket be, és vezessen be az NN Nice-t úgymond az outdoor szekcióba, és ez nagyon-nagyon nagy sikert ért el, tehát tényleg nagyon-nagyon jó projekt volt. Igaz, az Adventure kapcsán nekem voltak aggályaim, mert hogy leginkább az passzolt az én felhasználási szokásaimhoz, vaskos mokánynak nézett ki, de arányaiban nem volt rendben a kés. És amikor a holló második generációs hollót megterveztem, azt már teljes egészében én terveztem, akkor ugye lehetőség volt az Adventurernek a folytatásra, de az akkori világjárvány ennek közbe szólt, és a terv ugye fiókba került. Aztán most 2022-ben elkezdtük újra tervezni ezt a történetet, és íme lám elkészült az Adventurer 2.
nyilvánvaló volt, hogy a késnek az arányaihoz hozzá kellett nyúlni. Én úgy voltam vele, hogy ez a modell a későbbi teljes palettánkon, mert hogy teljes paletta lesz majd, tehát nagyon sok modellje lesz ugye az MKK kollekciónak, kell egy klasszikus, egy igazi klasszikus kés, az úgynevezett 10 incses drop pointos erdei kés. Hát ez az Adventurer lett, és ennek megfelelően alakult át a kés is. Megnőtt a penge hosszáról a 95-97 mm-ről felmentünk 125 mm-re, és 125 mm lett a markolat is. Innentől kezdve ugye a 250 mm-es hoz adja a 10 incses megnevezést. 6 mm-es pengevastagságot kapott a kés. A markolat alatt semmilyen kikönnyítés nincsen, így a késnek az egyensúly pontja az első csavarra esik, nagyon-nagyon profi kiegyensúlyozása van a késnek, és a tömegközpontja egészen a tenyérbe esik be, ezáltal nagyon kezessé válik egyébként a kés. HFG élezés kapott, ami azt jelenti, hogy föntről indul lefele egy egyenes élezés, egy élszalaggal, így néz ki jelen pillanatban az Adventurer 2. Tehát tényleg a forma, az nem mondhatjuk, hogy mi találtuk fel a spanyol viaszt, ez már nagyon régóta, több száz éve létező késforma, és mi is ehhez ragaszkodtunk, mert a tapasztalataim alapján ezek a kések talán a legjobban felhasználható kések. Acélválasztás terén nagyon barátságos és nagyon kompromisszumkész volt az NN Nice, ugyanis 100%-ig támaszkodtak arra, amit én mondok, és nálam ugye a Schleithner elsőbséget élvez. Tudjuk, hogy a Schleithner egy jó igásló, egy igazi szerszámacél, azt is tudjuk, hogy semmiben sem kiváló, viszont mindenben jó, tehát egy igazi kompromisszum bajnok. Tudjuk, hogy nem rozsdamentes, de mégis ellenáll a rozsdának valamennyire, tudjuk, hogy nagyon jól alakítható, bármilyen élszöget elvisel maga az acél, jó éltartással és jó éltartósággal rendelkezik, és azt is tudjuk, hogy nagyon terhelhető acélról van szó, tehát egyértelmű volt, hogy a választásunk a Schleithnerre fog esni. Ami viszont számunkra fontos volt, hogy megpróbáljuk az acélból a lehető legtöbbet kihozni, és ez a vákuumos hőkezelés volt, hiszen ilyenkor a Schleithner acél 60-61 Rockfellre felhúzható, és az átlag megszokott 58-59-es Schleithner acélhoz képest jó 20%-kal javulhatnak egyébként a mutatója az acélnak.
Nagyon fontos, hogy ezek ugye összevágott dolgok, nagyon sokat teszteltük a kést. Teszteltük ugye a próbadarabot, ami először került a kezembe, és utána természetesen teszteltük ugye a kézdarabot is. És mint láthatjátok, nem kiméltem az Adventure R2-t, adtam neki rendesen. Konkrétan semmilyen sérülést nem tudtam okozni a pengének. A penge még használható, úgymond erdei közegben használható állapotban volt, igaz, az éle jelentősen csorbult. Nyilván egy téglavágás, egy szögvágás, egy bádoglemez átverés, egy feszegetés, egy fúrás, az mindenféleképpen terhelő feladat. Itt megjegyezném, hogy még az első darabon, tehát a próba darabon egy viszonylag vékonyabb, kecsesebb élszöget hagytunk, ezáltal a hegy is egy vékonyabb, kecsesebb volt, jobb beszúró képességgel. A végleges darabon egy picit agresszívebbé tettük, tehát nagyobb maga az élszög, vaskosabb az élszalag és erősebb a hegy, mert a próba darabon sikerült egy icipici hajlást előidézni, és én úgy voltam ezzel a késsel, hogy nem baj, ha nem egy kraftolós kés, hanem egy mindenes erdei kés, éppen ezért választottuk a tank kivitelt, így viszont már tényleg szinte sebezhetetlenné vált az eszköz. A markolat szintén klasszikus ergonómiai vonalvezetésű markolatról van szó, 125 mm hosszú, ahogy ugye mondtam is, és a fogásra kialakított rész is 120 mm környékén van. Tehát a nagyobb kézmérettel, 10 és feles kézmérettel rendelkező emberek is kényelmesen rá tudnak fogni, mint láthatjátok, az én kezemnél van még hátul hely, és fogásváltások alkalmával is nagyon kényelmes ez a markolati forma. Szintén nem mi találtuk ki, szintén már egy alapiskola, amit mi beépítettünk az Adventure R2-be. Nyilván kíváncsi voltam arra, hogy a keményebb tábori feladatok elvégzésénél hogyan fog muzsikálni a kés. Kellően kényelmes volt a keményebb munkák, a keményebb feladatok elvégzésekor. De most itt, amikor kényelemről beszélgetünk, akkor ez nem olyan érzés, mint amikor feszes csöcsöt markolászol. Tehát ez nem ez a történet. Nyilván van visszarugás, van erő ebben, és egy kicsit tud is zsibbasztani, de hát ugye késsel foglalkozol, és kemény feladatokat végzel, tehát ez teljes mértékig jól működik. Viszont stabilan lehetett fogni, nem csúszkált sehova a kés, tökéletesen irányítható volt, és láthatóan haladt a feladatokkal.
finomabb feladatok elvégzésekor sem volt semmilyen számottevő hátrány. Nyilván itt már azért van némi nemű kompromisszum, hiszen a késnek van egy mérete, amit nem lehet úgy lesöpörgetni az asztalról. Ettől függetlenül nem fogott ki semmilyen feladat a késen, meg rajtam sem. Ez nyilván nem egy kanálfaragó kés, de köszönhetően a súlypontjának, köszönhetően a kés nagyon kezes kialakításának, nagyon finoman és precízen lehetett dolgozni a késsel. Nagyon szerettem vele a finomabb feladatokat elvégezni, nem volt fárasztó, nem jelentkezett ugye zsibbasztás, meg ilyen nyomás, meg különböző pirosodás, esetlegesen hólyagosodás. Tehát rendben volt, nagyon szépek a letörések, a sarkítások a késen, teljesen jól működött egyébként. Úristen, még mindig a saját késemről beszélgetek, és nem mondtam róla semmi negatívumot. Tisztában vagyok vele, hogy a magyar erdőbe kilátogató emberek 85%-a enni megy ki, mert a természetben való evés és annak a videózása az igazi mainstream. Nos, az ételfeldolgozás szokott lenni mindig a vastagabb pengéknek az Achilles inye. Ezeket szokták mindig nagyon pengetni egyébként az erre érzékeny felhasználók. Főztem vele, étel dolgoztam fel vele, tábori körülmények között is semmiféle problémát nem jelentett. Sosem néztem én egyébként kinn az erdőben, hogy repeszti-e a hagymát vagy az almát, ha éppen eszem. Kés teljesen jól tette a dolgát, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a feladatkörben is nem meglepő, hogy jól vizsgázott az Adventure R2. És akkor egy kicsit kanyarodjunk vissza magára a tervezésre és a késnek a megjelenésére. Ugye a Schleifner acél egy savazott, kőmosott felülettel lett ellátva, és mivel hogy ez egy nagyon egyszerű sablonkés, de mi, tehát az NN Nice és én szerettünk volna egy nyugati színvonalú, nagyon dizájnos kést is alkotni, amellett, hogy egy nagyon jól használható kést akartunk letenni nektek az asztalra. Éppen ezért csomó olyan újdonságot vittünk bele, ami itthon Magyarországon még nem nagyon látható. Ilyen például a pengén látható csíkozás, az úgynevezett NC Design. Magyarországon ezzel még nem igazán találkoztattatok, nyugaton egyébként ez már egyre többször előfordul. Többen kérdeztétek már közösségi szájtokon, hogy mi a szerepe ennek a dolognak. Srácok, nem fogok hazudni nektek, kurva jól néz ki. Persze nyilván ízlés kérdése, de nekünk nagyon tetszik, ez kurva jól néz ki, úgy gondoltuk, hogy elhozzuk nektek Magyarországra. Az már egyébként egy érdekes hozadéka ennek a dolognak, hogy bármilyen újdonsággal, vagy bármilyen design vagy funkcióelemmel ellátsz egy kést, annak mindig van pozitív és negatív kicsengése, kihatása egy alapvetően jól használható késre. Nos, ennek az NC csíkozásnak, ennek az NC designnak is van hozadéka. Az első, amit nem is én tapasztaltam először, hanem egy MKK-s tag, aki vett a kést, ő mondta, hogy jóval kisebb a tapadása, tehát kevésbé szorul be ütőfázáskor fába, tábori feladatok alkalmával kevésbé tapad fel a fára, mivel hogy nem a teljes köszörült pengefelület érintkezik az anyaggal, hanem ez a csíkozás.
Ez egyfelől egy pozitívum, hiszen könnyebben végezhető vele a feladat, haladósabb, harapósabb lesz a kés. Negatívumként elkönyvelhető azonban, hogy ez tábori körülmények között nehezebben tisztán tartható. Hiszen, hogyha mondjuk fatwood bányászatra adod a fejed, a fatwood elég nehezen szedhető le erről a késről, és vannak olyan fa, ragadványok és egyéb hasonlók, amik egyébként a hagyományos pengéről is baromi nehezen jönnek le. Egyébként senkinek sem javaslom azt, hogy a tábori feladatokat elvégzendő késsel végezzen úgymond ételfeldolgozás kint az erdőben, de egyébként otthon, amikor hazaértél, tökéletesen tisztán tartható a kés. Az én késem egyébként teljesen makulátlan állapotban van, és bányáztam vele fatwoodot, csináltam vele keményebb melókat. A markolat esetében is láthatjátok, hogy nagyon-nagyon precíz, ilyen csíkozott mintát kapott alul-fölül a markolat, oldalt pedig flat, tehát egy ilyen laposabb kialakítása van. Az eredeti modell, ez még ugye azt hiszem, hogy G10-ből készült, ez a próba modell. Ezen a modellen lehet érzékelni azt, hogy amikor keményebb feladatokat végeztünk, és csúszósabbá vált a közeg, vagy direkt vizes kézzel tesztelgettem, akkor hajlamos volt egy pici mozgásra. Tehát a G10 az ilyen egyébként, meg ez a fajta kialakítás is ilyen. Ezért döntöttünk amellett, hogy itt nagyon profi CNC csíkozást fogunk rátenni, ezáltal baromi stabilan tart a kés, és a legkeményebb igénybevételek alkalmával sem igazán mozdul el, és ugyanazt a komfortérzetet megtartja, mint a régi. Szóval ezért van ez a fajta kialakítás, nem mellesleg, ugyanúgy, mint az NC Designnál, baromi jól néz ki. Mivel a kés tiszta alaptömege 337 g, ugye nincs kikönnyítés, ahogy mondtuk is, szerettünk volna a markolaton spórolni, mert ugye a G10 egyébként meglehetősen nehéz markolat. Hoztunk egy olyan döntést, hogy kerestünk egy teljesen új markolatanyagot, olyat, amit Magyarországon még soha senki nem használt, ez a Richlite. Sokan kérdeztétek kinn a Lurdiban, hogy mi a Richlite, akkor gyorsan elmondom. Ez a fenntartható bolygó nevében született új sláger, a Richlite. Ez egy újrahasznosított papírból epoxival préselt anyag. Ezt használják a repülőgépiparban, az űrhajózásnál, az egészségügyben, és használják bútorkészítésekre is. Tehát a Richlite az gyakorlatilag újrahasznosított papírok epoxival való összepréselése. De olyan kemény, hogy a szalaggal lehetetlen felsiszolni, tehát írtatosan nagy munka. Igazából tényleg azt mondom, hogy szinte CNC-re kitalált dolog. Összességében véve én valahova a G10 alá egy picivel, és a mikarta fölé tenném, vagy közé lőném be. Egy nagyon kellemes tapintású, finoman érdes, és egy kicsit így meg is tud tapadni kézben. Nagyon tetszik, írtatosan jó. És idővel egy picit elkezd bolyhosodni, mint a zsákmikarta. Nagyon szép minták vannak belőle, egyébként nyugaton már a Buck, a Böker, a Lion Steel is használja a Richlite-ot, mert tényleg ez lehet egy új lépcső egyébként, egy új sláger markatanyag, mi pedig úgy voltunk vele, hogy akkor elsőként kipróbáljuk, hogy milyen, és hát hol próbálnánk ki, ha nem az Adventurer 2-n, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy nyerőhúzás volt. Ami még érdekessége az NN Nice MKK kollekciójának, tehát nem csak az Adventurer 2-nek, hanem majd az összes készülőkésnek, hogy nincs ragasztva a markolat. Nincsen csavar, rögzítő, meg egyéb hasonló. Ez a kés otthon markolat leszedhető, alatta megtisztítható és meghúzható. Nem kell hozzá más, csak 2 10-es Torx kulcs. Nem beszéltem még a tokról, ez egy fontos dolog. Most jelen pillanatban, még a videó kikerülésének pillanatában, ugye egy bőrtok, a hagyományos bőrtokról beszélgetünk, ugye ez a Rangeres bőrtok, szikravető tartóval, de ez csak a fekete verzión van, a barnán nincs. Sokan kérdezték egyébként a Lurdiban, hogy miért. Hát azért, mert a barna a vadászkésekhez készült, eredetileg az NN vadászkéseket készített, és a vadászoknak nem kell szikravető. Ez van. A fekete viszont már ugye az outdoor felhasználási körre megy, oda kell szikravető. Kellően mélyen tartja a kést, és kellően stabilan is fogja. Később majd, már tettem javaslatokat, és később át fog alakulni, ez lepattintható lesz, tehát hogy föl lehessen rakni, és le lehessen pattintani, ne kelljen vetközni az erdő szélén föl le. Emellett készül hozzá, mint a képeken is láthatjátok, Kydex-tok is. Amit most látok, az egy prototípus. Ezen egy felfogatási rendszer lesz, ami alkalmas lesz a vízszintes, a függőleges hordásra, Molne pál felfogatásra, felszerelésre való felfogatásra, hevederre való felfogatásra. Egyesek majd biztos megjegyzik, hogy hát igen, ez nagyon Lion Steel-es ez a tok. Nos, ez azért lehet, mert a tokok, az összes tok a késeinkhez Olaszországban készül, ugyanannál a cégnél, aki a Lion Steel-nek és több más cégnek is dolgozik például. Úgyhogy igen,
van hasonlóság, ez nem a Lion Steel-nek a felfogató rendszere, ez ennek a cégnek a felfogató rendszere, és mi ezt fogjuk alkalmazni az Adventurer 2 esetében is, sőt az összes többi késünk esetében is majd ugye így fog működni a történet. Szerintem ilyen november környékén már, november közepe, novemberi hónap környékén már kapható lesz Kydex stokkal is a kés. Konklúziózzunk egy nagyot, eljött az ideje ennek is. És akkor engedjétek meg, hogy a harmadik furcsa és picit érdekes és groteszk és perverz és vicces fordulatot is elétek tárjam. 2016-ban, amikor a magyar kések megalakult, egészen 2018-ig egy szlogent hirdettem és hittem is benne, hogy minden késnek lelke van. Ebben egyébként ma is hiszek, de mindig azt mondtam, hogy a kézműves késekben lévő lélek a sorozatgyártott, úgymond kifosott késekkel szemben ez élvezi az előnyt. És mit ad Isten 2024, és egy 3 tonnás CNC mellett ülök, ahol az én terveimet éppen gyártja le a gépsor. Igen, ez egy ilyen világ. Srácok, a sors, az élet ilyen furcsa és ennyire kiszámíthatatlan tud lenni, 3 ecsetvonással átültet egy másik csónakba. Úgyhogy igen, nagyon sokat láttam, tanultam és tapasztaltam, és rájöttem, hogy milyen mély a nyúl ürege. És igenis felfedeztem, hogy mi a különbség a handmade által készített és csiszolt pengék és a CNC között. És azt kell, hogy mondjam, hogy srácok, nem szabad általánosítani. A CNC mögött is rengeteg munka és tudás, és igenis a készítő és a tervező lelke ott van. Az volt a cél, az volt a vágyam, és az volt az NN-Nice-nak is a célkitűzése, hogy olyan késeket szeretnénk készíteni nektek, ami nyugati színvonalú, jól néz ki, és aktív használatra termet. Az Adventurer 2 mindennek az élő, fizikailag manifestált iskola példája. Szerintem, meg szerintünk egy nagyon jól kinéző, nagyon jó minőségben elkészített kés. Tudom, hogy a saját késünkről beszélek, de ez van. És baromi jól használható. Ez viszont nem egy hazabeszélés, hiszen láttattátok a videóban. És nagyon-nagyon köszönöm azt, hogy olyan emberek segítkeztek, akikről keveset hallhattatok, vagy olvashatok, mint például Glass Sándor, ugye, akit Woodsman Hungary néven ismer egyébként a hazai outdoor közösség, baromi régóta űzi ezt az ipart, és az egyik legnagyobb tapasztalattal rendelkező ember, egyébként nagyon jó barátom, és Sanyi nem egy bólogató ebb, ő pontosan mindig kőkemény kritikákkal illetett minket a munkák folyamán, nem azért, mert ő szeret kritizálni, hanem mert azt szerette volna, hogyha minden ilyen feladat megalkotásakor és elvégzésekor maximálisat tudunk kihozni az adott példányból. És drága Sándor barátom, nagyon-nagyon szépen köszönöm neked. Bár most kész van, ugye sosincs kés. És ez a kész, bár most és ez a kés, bár most, akkor is ki fogom mondani. És ez a kés már most kész van, de akkor sincs kész. Mert hogy bármikor lehet ezen még fejleszteni és javítani. Ennek köszönhetően például lesz majd rendesen köszörült felületű verzió, lesznek standard széria modellek, lesz majd olyan, ami nem savazott, csak simán kőmosott, tehát a széria modellen belül is lesz többféle, ugye az Adventurer 2-ből is lesznek majd limitált szériák. Nagy álom vált valóra, hogy tervezhettem, és hogy olyan fantasztikus csapattal, mint az NN-Nice-szal megalkothattam ilyen késeket, és hogy fizikailag a kezemben is van. Most már hónapok óta nyújtom ugye a prototípust, ez pedig kb. Egy olyan hónapja van az én kezemben, és ezzel fordulok. Ez egyébként az első legyártott széria Adventurer 2, ez pedig a prototípus szintén az első elkészített Adventurer 2, és nagyon szeretem őket, és nagyon hosszú ideje nyúzom, ezért is vártam ilyen sokat a videóval, mert hogy a hosszú-hosszú használatok után szerettem volna videót készíteni, hogy hát ha kijön valami olyan negatívum, vagy bármi hasonló, ami miatt esetleg vissza kell ülni a tervezőasztalhoz és a gyártó gépsorok mellé. Nem jelentkeztek ilyen problémák nálam, de természetesen mondom, még egyszer várom tőletek is a visszajelzéseket. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, nagyon szépen köszönjük. Ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel. Gyertek az MKK szerverre, már van nyilvános fórum, lehet ott beszélgetni. Meglehetősen kevesen jöttök föl, ez teljesen ingyenesen, díjmentesen van, és lehet ott kommunikálni. Találkozunk nem sokára, sziasztok!